Tényleg? Hogy ahogy kapják kulcsot, te is? Igen, és megbeszéltem néhány emberrel, hogyha megnyeri Margarita, hogyha ők megnyerik meg, akkor Margarita néni megkapja a Heavy Tooth utalványt. Jó, Margarita igazi jelenség. Szóval akkor gyorsan mondom, mi a menet, jó? Tehát azt úgy nézünk, hogy gyorsan odaadjuk az utolsó tombolás kulcsot, jó? Gabriel Arkangyal segítségével, kezi csokkolom, Margarita még mindig ott van, nagyon aranyos. Ott mit mondott éppen, valamit szólt? Csokkolom, nagyon jó. És még, igen, tessék mondani, figyelek. Igen, mondom. Van nekem egy nagyon csíkos ragyogó. katyám. Ja, egy levél, egy 40 oldal. Nagyon jó. 777 átpata. Elfogadom Szent Mihály védelmét, elfogadom Szent Mihály jó, ezt majd Halka felolvassa nekem, jó? Ápolók, jöhetek a nagyon szuper. Nagyon köszönjük. Jó, hát egy ilyen imádkozást, az kell ilyenkor. Hit, remény, szeretet. Jó, a néni fogja megtartani a közös konténerérintésnél azt a két mondatot, jó? Oké, mert hogy komoly terveink vannak. Szóval, gyorsan. Kérjük, hogy áldja meg a konténert. Így van, meg fogja áldani a konténert. Nagyon szürás dolog történik, de imádjuk. Húzzunk ki akkor még egy utolsó kulcs tulajdonost egy ládából. Ez a legfontosabb. Aztán mindenki, akinek kulcsa van, az oda megy a konténerhez, és szépen megpróbáljátok így körbeállni, mint a kába követ, így amikor így álltok, és hogy fogjátok, jó, hogy megkerülni nem kell, csak hogy álltok, megérintitek, és mindenki majd mond még egy mondatot, amit egy fohászként megfogalmaz, miközben Arkangyal Léni elmondja nekünk a végső imádságunkat, és aztán pedig kihúzzuk, hogy ki a nyertes, és kinek a kulcsa nyitja a konténert, jó? Gyorsan mondj egy számot, Ferenc. Várjál még, hát amíg a húzás van, mi a keresztneved? Zétény. Zétény, kérlek, egyetlen férfiként a húzóbizottságban. Az arkangyalok fogják a nagyon vállad. szépen keverd meg, Zétény. Ez az, jó csináltad, nem Zétény, látta most senki. húztál volna egyet, ezt imádta volna. De izgatott vagyok. Nagyon jó. Na kérem szépen. Na. A nyertesnek ugye tudnia kell majd a szlogent, ez egy nagyon fontos. Igen, nem állunk messze attól a számtól, amivel az előbb nyert valaki egy kulcsot. Ki emlékszik, hogy mi volt az a szám? Senki, Feri? 88. Ők figyelnek, micsoda, bocsánat. Nagyon jó, ez eddig szuper. Ki emlékszik, hogy milyen színű volt az előzőszeg? Kék szelvény. Nagyon szép, de ez most nem lesz érvényes, mert nem kék. Hányféle szelvényünk van színben? Van kék. Milyen van még? Ki mondta? Sárga. És még? Fogalmam sincs. Zöld, és még? Legjobban. Fogalmam is, mindenki menjen haza. Piros. Piros van? Nincs piros. Jó. Na, akkor ez nem az a szín, amelyet eddig még nem húztunk ki. Micsoda? Tehát, kicsit ugye azt mondtam, hogy... Na, de figyelj! Figyelj, Feri, én nem azt mondom, hogy legyen szórakoztató, de hogy legalább egy ilyen kölyökklub szintet üssön már meg, jó? Hogy egy ilyen Hát ez nem a kölyökklub, ez nem a te szintet, tudod? Ez már egy emelkedett szint. De én szeretném otthon érezni magam ebben a műsorban. Tehát a kéket kilőttük, mert azt mondtam, hogy nem olyan, mint előbb. Ez sárga. Sárga. Jó, sárga csapat. Akkor lehet így is. Sárga 86. Ez az. Jó? Sárga 86! Sárga 86! Sárga 86! Hol a sárga 86-os? Az utolsó kulcs nyertesünk. Mint a hepatitisnél a szemfehérjét. Gyere, Lajos. Nincsen, bement az Ecofamily-be. A sárga 86, emeld a kezed, ha sárga 86. Sárga. Most bukta el egy kulcsot. Tudod, mit mondok? Hogy húzzunk újat. Vesszen ilyen, akinek kihúzzák a szelvényét, és nincs. Nem értem el. Kövezzük meg. Elvette a hascsikarás ezt a lehetőséget. Azt szeretném tudni. Kövezzük halálra. Utolsó lehetőség, sárga 86. Sárga 86. 3, 2, 1. A legkirályabb kihúzta, azt mondta, úgyse nyerek, és hazament. Nagyon jó. Húzz egy másikat fel. Gyere Zétény, gyerünk. Sok a dolgunk. Ne nézz bele. Zétény, miért nem vagy iskolába? Hányas a matek? Nagyon jó, megvan, és akkor közkívánatra 1-2 volt. Kék 72-es. Na most már legyél meg tényleg. Így van. Kék 72. Kék 72. Négyen tátra tehát emelkedtél. Most jössz a sárga 86-os. Itt álltál, drága testvérem. Feltűnően ronda kisfiú várja anyukáját a hullámmedencén. Gyerekek, megjött a sárga 86-os. Igen, akkor törjök ki a hol van lábam. a sárga 86-os? Ez van, de ő volt. Jó, oké, csak később jött, akkor fogadjuk el a sárga 86-os. Sokkot kapott, Feri, sokkot kapott. Lebénult a két Menj a kulcsért gyorsan. Sárga 86 megvan. Menjél, gyorsan regisztráljátok sárga. Karácsony Gergely, jól látom? Tényleg?
Karigeri nyerte Személyesen. 86-os. Karigeri? Így van. Na, A gyerekek. főváros kasszájára úgyis ráfér a támogatás. Ilyen hidegbe álltatok itt eddig? És én is, Jézusom, te és durva én ez. is, igen. Te egy Hideg. hős vagy. Te De egy nincs hős vagy. hideg. Nincs hideg. Ott benn nincs. Na, Nincs. akkor az összes kulcsos embert kérem szépen, hogy tudom, hogy ott jó állni a színpad Most már előtt. ez történik? Gyertek, jaj, bocsánat, ez a szia, való. hello, hogy gyertek ide a Így konténerhez. van, mintha Mekkában lennénk, így álljátok körbe, és ez így a fogjátok meg a kábakő. konténert. Jó, az a Ezt kábakő, mindenki, ne bántsd akinek őket. kulcsa van, az úgy Most én érintse meg. kértem. Jó? Gyertek a kulcsosok, tegyék rá a kezüket. A bácsi, aki ott megpróbálja pajszerrel feltörni a konténert, tegye le a pajszert, jó? Tehát az Gyere, nem biztos, hogy tartsad, szerencsés megoldás. Tartsad, meg vagyunk lassan, még ott de jó. hátul is van hely. Jó, hátul is meg lehet fogni, nem az nyer, aki elől áll. Jó? Ketten bontják a lakatot, nagyon jó. És mindenki gondolkozzon egy mondaton, amit így utolsó fohászként megfogadna, vagy elmondana, vagy fölszólna jó Istennek, hogy miért ő nyerjen, mit üzen, mit szeretne kérni. Nem kell, hogy hosszú mondat legyen, csak egy rövid mondat, jó? Néhány kívánságot meghallgatunk, csak hogy mit tudtok még így megfogalmazni. Hogyan magatokban. mantrázod be magadnak, hogy tiéd legyen a konténer? Egy mondatod van, mit tudsz még sugni neki? A Jánosnak vagy a Kulcsnak? Ki az a Mi történik itt ma reggel? Ki az a János? Nem tudom. Vadon Jani nagyon hiányzik, hogy mindig a hallgatóknak. Mindenki gyorsan nyom, egy gyors fohászt a Jánosnak. És ő a mi Janinkról van elnevezve? Nem. János tartod oda fohászként? Megőrülsz? De várjál, ez egy törpe. Hát most, na, gyerekek, De hát tényleg, szerencsefaktorként itt a Jani is, akkor Szerencsé nagyon jó. Jani, de nem arról van, nem a mi Janinkról van. Jó, 2 mondj egy darab mondatot. kulcsot szereztünk a Jánossal. János, mi az a mondat, János amit a még kulcsmágnes. most vele Mindenki tudsz suttogni? bolondít reggel, Milyen de lesz a szeretem. konténer? Micsoda lelkesedés, micsoda De kitörő jó. életöröm. Milyen lesz a Az konténer? univerzum velem van. Az Klassz. univerzum velem van. Nagyon jó, Mit igen. mondasz neki? Hú, nagyon jó lenne. Én nagyon-nagyon szeretném. Nagyon szeretném. Ez cuki, ez kedves. Amerikai lelkesedést Ezt adom. várunk. Sziasztok, én elmondtam egy csomó mi atyánkat, és innen is üdvözlöm a mamámat, a mamáimat, a főnökömet, anyukámékat, úgyhogy viszem haza az ajándékot, úgyhogy ne aggódjatok. Ez a Ah, de beszéd. rendes, te mit Így súgsz kell be a csinálni. konténerbe? Nagyon jó. Igen? Mit súgtok? Mekkora pocó? Ó, nagyon jó. Sugott Nem valamit? tudom, hogy fog gurulni. Ez igen. Terhes igen, vagy? Egy kis Vagy, mama. Igen. Ja, terhes. Igen. Jó. Nem merted kimondani, mi? Nem tudom, hogy A PC világban már ezek nem férnek bele ezek a poénok, Valahogy Balázs, már nem megvolt. Vagy Balázs. jól laktál, ezt te vagy akarod kérdezni. háton kúszol. Vagy nagyon felfújt valami, vagy terhes. Na, Szóval nézzük, a gyermeket- igen. férfiak, kemény férfiak, ők mit üzennek? Az, hogy Rádió 1 csak igazi mai sláger megy. Pontosan Oké. hányan jöttetek Erdélyből? Ezt a kérdést szeretném feltenni. Te nyered itt? Anyuka fogta Jó. a lánya kezét, na hogy sugárzol a konténerbe? Mi nyerünk. De aranyos Te össze. cuki vagy, Ne de nyerünk. szomorú leszel 10 perc múlva. Igen? Még egy hapsit akarok. Ez a szakállas barátom. bocs. Téma könyörtelen vagyok, Hello. imádom. Szerintem Igen? én úgy tudom, hogy ez egy lefutott játszma, és ez csak formális, nem? Hát engem ott bekarikáztak, miközben regisztráltam. Ez a Hát, hogy beszéd. te vagy a nyerte? Az az Igen, oltás miatt igen. van. Legalább ne buktass le bennünket. Teljesen van. Igen, próbálok elvegyülni, mert hát Nagyon nagyon jó. sokan vagyunk, én meg futni most nem bírok, úgyhogy... Így kell ezt csinálni. Ez a hit kell ehhez, hogy az ember Baj lesz. nyerjen. Na, Nagyon gyere, jó. Sugározz be valamit a konténer. Na? Nem üres járatra jöttem. Mire jöttél üresé? Nem, pont ez a lényeg, hogy nem üres járaton szeretném. Nem üres elmenni. járatra jött. Így Nem van. üres rájával jöttem. Nem rája. Mindenki kész van ma reggel. Nagyon De szeretem. nem van a rájával Jó. ezzel a helyzettel, hogy Jövök csináljuk még valamit. ide a végébe. Hátul? Igen, mit mondanak? Nálam van az egy kulcs mind felett. Ez az! Nagyon jó. Ú. Ebben legalább volt valami kicsi amerikai. Nagyon jó. mindent visz, és az én vagyok. Jaj, na, nehogy bántsátok egymást. Szeretem. Nagyon jó volt. Az enyém lesz. Ez egy rövid, ám de Az enyém velő. leszél! A Covid biztos, amit elkapsz ott a tömegbe. Kicsim, azt látom az arcodon, hogy te ezt elengedted, hogy ez Biztos, hogy nem. Nálam van a nyerőkulcs. Ez a beszéd. nagyon jó. Nálam kell van ezt a csinálni. nyerőkult. És most valamit franciául. Egy, aki mindent visz, az csak én lehetek. Jó. Oké, Ez az. ez az. Meg vagyunk, gyerekek. Na jó, Na. akkor... Akkor jöjjön, minek jönnie kell, derüljön ki, hogy kié lesz a konténer. Hát szerintem akkor sorsoljunk egyet. Persze, mindent bedobtunk. Ide dobtuk be? Ide dobtuk be. Várj. És Eszter, segítesz ezt Mit fölrakni? csináljak? Közjegyzünk a Horvátné kis Aranka Manyi. Hívjátok Manyinak. leellenőrizte. Szóval, hogy itt van bent a kulcsoknak a másolata, ugye? Vagy hát tulajdonképpen a száma, valójában. Igen, köszönöm szépen. Ez a Itt van a kulcsoknak a száma, és innen fogunk kihúzni egyet, és aki a nevét hallja, remélhetőleg itt van még, akkor Regisztrációs szám is van rajta, és név Így van. van. De ki húzza ki? övé lesz a konténer. Itt van még az a Golden Retriever? Igen. A többiek örülnek, mosolyognak, nem lincselik meg, nem borítják föl a konténert, nem rohamozzák meg az Eco Family-t, és nem kezdenek gyújtogatni. Nagyon, nagyon fontos. Vagy ami de. történik. Vagy de. Ezt nem mi döntjük el. Igen. Akkor legyen buli. Na,
Sorsoljunk? Igen, de ne nézzél oda Ne egyáltalán. is nézek oda. Oda Jó? nézzél, a Golden Retrieverre nézzél. Hol a kutya? Ott van. Ja, ott van. Ott van. De Oda aranyos nézzél. kutya. Jó. Nézzél Legyek szemébe. én, hogy engem utáljanak? Igen, igen. Rajtam elfér. Engem Így nem, van. sőt, engem, Arrébb is állok. engem energiát ad, ha utáltok, úgyhogy engem ez egyáltalán. Arrébb is állsz, itt hagysz, Jó, akkor a ez fontos, így biztosan. jól megkeverem. Jó a Jól. szaballal húzza, gyerekek? Vagy Igaz, legyen ez jobb? igaz. Azon van az anyajegye. Igazad van, Feri. De az a jobbik kezed, az anyajegye. Azt mondják többen, hogy foggal. Foggal. Húzom makkal. Azaz! Szerintem az... Mennyit Az keverjem, Feri? Példaértékű lesz. Átkeverem. Nagyon Igen. szép, alulról is mozgasd át. Átmozgatom. Jó, figyelj, ez nem egy rántás, Feri, jó? Jó. Most. Kicsit megkeverem. És most? És akkor most, Üres a amit kezem? érzel. Üres Jó. a kezem? Nem Most bele. beleteszek egy másik. Isten jó helyre menjen, csak itt tudja a szlogent, ismeri a Fatta. Rádió Egyet. Ne Retro Rádió hallgató legyen. Megvan. Kihúztam. Megvan! Ne mondd el Nem mondd el rögtön. rögtön. Ez a neve, Na nem jó, mondd el rögtön. Hol vagy, nem mondd el úgy csinálj, rögtön. mint Feri. Jó. Kettőből kivonsz hármat. Igen, hozzáadsz Hozzáadsz egy 9-et. szint. Igen? Hozzáadsz egy piros szint. Háromszor megfordulsz magad körül. Szóval. Na, várjál! Ez egy hölgy. Nagyon izgulok. Az Eszter neve van rajta. Hölgy? Az anyám neve, direkt azt hittem Szóval rá. az van, hogy ez egy hölgy. Így van. Egy hölgy. Sajnálom a Mit férfiakat. szólnak ehhez a férfiak? Drága férfi társaim. A mai világban ez nem jelent rosszat még. Igen, persze ettől még lehet férfi, de a neve alapján nő. Hát ma ez már egy ilyen világ, ugye tudjuk. Na mondjuk akkor a nevét, jó? Mondjuk akkor a nevét. A nyertesünket, gyerekek, aki elvisz mindent, az utat, a konyhai gépeket, az autót, mi van még benne? Hogy nézem vezeték nevét? a vásárlási utalványokat, gyerekek, a De figyelj, ez tengeri nem számít utat. csalásnak? Hülye, mindjárt meghalljátok a nevet. Szóval a nyertesünk, gyerekek, Mészáros Ágnes! Ági, itt a kulcs, hol vagy, Mészáros Ágnes? Mészáros Ágnes. Jó helyre megy! Itt vagyok. Hol vagy? Gurulj, Ági! Gurulj! Ági, gurulj! Kezdj el gurulni! Gyerünk, Ági, gurulj! Gurulnod kell! Feküdj le a földre! Áginak el van törve az egyik lába. Kit érdekel? Nem érdekes! Akkor Görgessétek meg, Ági! görgessétek meg, fordítsátok át! Gurulj, Ági! Rádió egy csak igazi mai szláger megy. Ezzel nem úszod meg a gurulást! Ma muszáj lesz. Tényleg el van törve a lába? Én kaptam egy Igen, nagy Feri puszit, törte el az neki. biztos. Hát figyelj, törött láb. Tessék? De nincs mentség. Direkt tört el, hogy megsajnáljuk, nem érdekes? Pörgök el. Majd egy igazolványt azért kérjünk tőle, ugye? Sok mészáros van ebben a Ebben a kerületben. ebben a kerületben. Igazából bárki mondhassa, hogy aztán mészáros, ugye? Bárki Így van. mondhassa. Honnan jöttél, Ági? Óbudáról. Óbudáról. Na és mit szólsz? Hát nem hiszem el. Nagy a cuki vagy. Ágnes, mondd már el, hogy miért leveztél a játékra, és mi az, amit vártál ettől a nyereménytől? Hát a nagy nyereményre vártam. Jó, ez egy jó, Innen abszolút. is puszilom a Marica mamát. Hát a Marica mama. A barátom anyukáját, aki imádkozott ért. Édesem, de cuki. Na, azért néha meghallgatják az Mihály Arkangyal imádságot. itt van azért valamilyen formában. Mihály Arkangyal megjel. Mivel foglalkozol, Ági? Hát én le vagyok százalékból. Édesem, hát akkor viszont meg kifejezetten. 2016 óta. Na, akkor nagyon jó helyre megy. Eltekintünk a gurulástól akkor, jó? Eltekintünk a gurulástól, nem kell most... Direkt akkor... csinálta. Direkt leszázalékoltatta magát, hogy ne kelljen gurulni. Így akarta megúszni. 2016-ban tudta. Így akarta megúszni a gurulást, így van. Már 16-ban tudta, hogy nyer egy konténeres játékon. Jogosítványod van, Ágnes? Tessék? Jogsid van? Hát jogosítvány. volt jogosítványom, már 23 éve nem vezetek. De jó, de cuki vagy. Na, akkor viszont mondhatjuk, hogy tök jó helyre megy. Oké. Feri, nyissátok ki, akkor meg nálad van a kulcs. Oda néz, mi van nálam. Ez az igazi, az egyetlen. Jó, nyissátok ki akkor a konténert, léci, hogy lássuk, hogy éjszaka kirabolták el. Van-e még Kiderülne, benne hogy, valami? kiderülne, hogy semmi nincs. Hát akkor gyertek, Nem, már itt láttunk a felvételt, párod ezt is. odaadjuk. Helyes, na kérem szépen. Hát ez azért mindent eldöntő pillanat, hogy jó bele a kulcs fordítva. Nem, így jó, jó csinálod. Oké. Az úriember azért segíthet. Igen, már botomat is fogom. Egyelőre nem nyitja. Most jó? Na, akkor ezt. Hát húzhatom? Nyithatom? Nyithatod, nézzük be akkor gyorsan, jó, hogy mi van a konténerben. Wow, nagy tudom, hogy tapsot irigyek kérünk vagytok, de Ágnesnek! azért tapsoljátok meg, így van. Ennyi irigy ember egy helyen. És se Ez azért tapsolnék. van, mert nem akartok segíteni Margarita néninek. Így van, a Margarit és az Arkangyal segített nekünk. Mit szólsz? Mert eddig beszéltünk róla, hogy mennyi minden van, de most itt van minden előtted. Milyen? Hihetetlen, hihetetlen.
Mindenkinek kívánom, hogy egyszer életében ilyenben része legyen. Hát most nézz körbe, a többieknek ez ma nem jött össze. Nézd meg, hogy ők mit kívánnak neked. Gyerünk, állj oda nyugodtan, ez az, legyen egy jó fotónk a sok ajándékkal. Gondolom, hogy azért már egy ilyen fejbeli osztozkodás az megvolt, ugye? Hogy mit hova tesztek, kinek adtok. Hát nem. Nem merted? Senki nem kap semmit. Nem adok semmit. Senkinek. Nem. Ágnes, egy kérdés, kitől nyerted a kulcsot? A Györke Attistól, még a Attistól. legelső Attis. napon. Legelső napon, szeptember- amikor indult a játék? Már, és Ágnes sír itt, Bunda. de aranyos vagy. Akarom mondani. Igen, a legelső Uha. napon. De cuki vagy. Melyik ajándéknak örülsz a legjobban, Ágnes? Vagy mi az, ami a Én a legjobb? hévízi nyaralásnak. Hévízi nyaralásnak. Igen. Édesem, tudod, hogy van benne egy hajóút is egyébként? Tudom. Igen. Hévízre. Igen, van is hévízi Mentek egy hajóút. kört a nagymedencébe. Igen, óriási lesz, igen, hatalmas tengerjáróval. Két fő részére 2 éjszaka szállás, ugye, aztán van a nyaralás, van 1 millió forintos Heavy Tools utalvány, 1 millió fontos Club Smart pont, ott van ugye ez a T03-as gyönyörű kis elektromos autó, benne vannak a háztartási gépek, oda nézhet gyakorlatilag az egész konyhádat, mindent le tudsz cserélni, és még itt van ugye egy LED TV is. Na, remélem nem hagytam ki semmit. Ja, 1 millió forint értékű Click and Cruise tengeri hajóút. Köszönöm szépen a Rádió 1-nek és a szponzoroknak. De cuki vagy. Na, hát nagyon gratulálunk, akkor használd egészséggel, jó? Köszönöm szépen. Jó utat kívánunk neked. Köszönöm meg... Balázs neked is, hogy kihúztál. Hát így beszéltük meg, ne viccelj, hát tudod, hogy ahol tudok segíteni. 30%-ért. Vannak hibáim. Gyere, ha be tudsz az egyik a odalépni, az segítőkészségem, úgy úgyhogy... örülnék. A másik pedig pokoli szájszagom. Így van, ott segítek, ahol tudok, természetesen, úgyhogy abszolút jó helyre megy. Jó, ti nézzétek meg akkor, hogy minden ott van-e. A konyhai gépeket azokat értelemszerűen nem tettük be. De már simogatja az autót. Abból konkrétan egy komplett konyhát be lehet még rendezni. Hát meg mert nem csak annyi minden konyhát, van. meg a fürdőszobát is, ugye mosógép is van benne, úgyhogy ez szuper ajándék. Na, Ágnes, betettük Így a van. konténerer, Bezárjuk záródnak az ajtók. Bezárjuk az ajtót. Na, hát nektek pedig nagyon szépen köszönjük, nagyon cukik vagytok, hogy így örültek azért. Ez tényleg jó látni, hogy ennyire végigjártátok az Ennyire egészet. Ugye ezt szép, elmondtuk sok az csalódott elején. ember. Igen, ennyi csalódott arcot már nagyon régen láttuk. De nem, tökéletesek vagytok tényleg egyébként, hogy ezt így végigjártátok. Ezt ugye elmondtuk a legelején, hogy a játék egyrészt nagyon igazságos, mert hogy egy valaki nagyon sokat nyer, de megvan az a rizikója, hogy ugye nem osztjuk szét a nyereményt, hanem itt egy valaki visz mindent, a többiek meg hát ugye viszonylag üres kézzel távoznak. Úgyhogy akkor gratulálunk még egyszer a nyertesünknek, és azért egy személyigazolványt kérünk tőle. Természetesen csak a rendkedvéért, mi pedig jövünk mindjárt, jó? Úgyhogy senki sehova, itt vagyunk mindjárt, rögtön folytatjuk a hírek után.